The pruning, shears, or snipping at the Aradi farmstead near Mórahalom, or more precisely, in the lavender field next to the farmstead. It is the end of June, and this is when these purple or blue blossoms are at the height of their beauty. Their aroma fills the whole area. Even the littlest know that we will have a good harvest if we prune the plants with long stems, and the stage of growth is also important for when we tend to them. Lehet ilyen-olyan portméretet hagyni kínva, szaktikusan jó. Akkor jobban össze tudod kötni, hogyha csak nagyúrva össze akarod. Rövidebb az azért jó, mert azzal zsákot tudsz tölteni. Megnézik, hogy kinyílt-e már teljesen a virág, és ha nagyon szép élénk lila színe van, akkor azt lemetszik úgy, hogy egy pici szárat is hagynak rajta. A hosszú száránál, a csonknál, ahogy elkezd hajtani, addig szabad levágni, hogy akkor jövőre jöjjön az új friss hajtás, meg jobban bokrosodjon, és akkor összekötve, fellógatva lehet megszárítani, ugye, és tulajdonképpen bármire használható. Próbáltam a félnyílottakat, hogy talán nem hullik le, és úgy tartósabb lesz, és tovább élvezem otthon az illatát. Mi készül majd belőle, hogyha hazaviszi? Most fázába rakom, az biztos. Aztán lehet, hogy egy ilyen kis koszorú vagy valami. Mennyire őrzi meg, hogyha megszárítják a színét? Elfakul. Hát utána elfakul. Úgy megőrzi, aztán utána úgy elfakul, de akkor is a hatása az ugye meg. Az illat az, tehát ez a jó. Az megvan. Sokáig megvan. Sokáig, így van. Én nekem még a tavalyi is megvan. Tehát mondjuk, ha hozzáérünk, akkor ugye akkor majd potyog lefelé róla ez a mag. De tényleg inkább az, hogy ez a molyellem, meg az illat, meg állítólag, ahogy beszívjuk ennek a levegőjét, hogy az is nagyon jó. It is true that lavender is an ornamental flower, an herb, and a medicinal plant. The Romans spread its use in Europe. In antiquity, it was used primarily as a beauty treatment. Gyula Bitera, the internationally renowned pharmaceutical chemist, planted the first fields for industrial production in Hungary. Up until then, this plant only perfumed the gardens of monasteries. In 1924, Bitera leased 20 hectares from the abbey in Tihany and planted seedlings grown from French seeds. The plan came to fruition, and the seedlings thrived, with the first harvest in 1931. This is how the custom of producing lavender developed in Tihany. It is so-called Tihany lavender that flourishes at the Aradi farmstead next to Mórahalom as well. It was first planted in 2013, and since then, a little more than 600 plants have thrived here. Rengeteg élő munkát igényel, tehát nem lehet gépiesíteni, pláne nem ilyen kis mértékben. Franciaországban, Provence-ban hektárszámra nő a levendula, ott nyilván megvannak a hozzávaló gépek is. Ebből a szempontból macerás csak. Lavender is also good because if it is properly cared for, it can live for 20 to 25 years. It likes the warmth and is not picky about soil quality. The range of uses is essentially endless, but we do turn to our experts for the kinds of medicinal properties this otherwise beautiful plant has. A fő hatása az központi idegrendszeri, nyugtató, szorongásoldó hatással rendelkezik, és annyiban külön érdekes, hogy ennél a növénynél ismerjük a hatóanyagot. Tudjuk azt, hogy az illóolaj illatáért felelős fő összetevő az, ami a hatást kiváltja, és érdekesség, hogy ahhoz nem is kell feltétlenül elfogyasztani a levendulát, hogy ez a hatás kialakuljon. Az aromaterápiában is alkalmazzák, ez azt jelenti, hogy illóolajokat lélegeznek, vagy lélegeztetnek be, és a levendulánál ez az alkalmazási mód is kiváltja a nyugtató hatást. Ez a fő hatóanyag az illóolajban, ezt egyébként úgy hívják, hogy linalol, ez felszívódik az ornyálkahártyán, bejut a vérkeringésbe, azon keresztül bejut az agyba, és az agyban fejti ki a szorongásoldó nyugtató hatást. Ez egy elég furcsa dolog, mert általában azért ritka az, hogy valamit belélegzünk, és közvetlenül az agyban kifejt egy hatást, a levendulánál ez megtörténik. The owner of the Aradi farmstead understands and employs essentially every use for the plant. At their Lavender Festival, they offer the products they themselves have made, which include sweets,
tea, syrup, and jam, as well as cosmetics and a salve for bug bites. Van egy általános tévhit a levendulával kapcsolatban, hogy molyüző és ennyi, és itt körülbelül meg is állt a történet. Én azt szeretném megmondani, hogy mennyi minden másra lehet még, hogy finom is. Nem csak szép és nem csak illatos, hanem finom is például. Before we delve into the details, what all can be made from this flower? Let's look around the farmstead, since it is an interactive estate as well. They show off the animals living here to young and old alike. There are rabbits, chickens, chicks that have hatched here, a flamboyant rooster, sheep, and pigs living here. People from the city may be meeting these farm animals for the first time here up close. Ott. És nézd, ott a nagy malacka. Nagy malacka. Egy könnyen kezelhető növény, és szép. Maga a szépségében, formájában is megnyerő, illetve a sok oldalúságában, hogy mire tudjuk felhasználni. Az legyen, így akár hallottuk a konyhán, kozmetikai iparban, vagy pedig akár otthon egészen a ruhás szekrényig. Ugye a régi gondolatok mindig az voltak, hogy egy csokor levendulát tegyünk a szekrényben a molyok ellen, ugye a nagymamáink ezt mondták, de valóban nem csak azért, hanem egy kicsit deríti a ruhás szekrénynek az illatát is. Those who did not just want to quickly fill their bags with the fresh, fragrant flowers were able to learn about the history of the plant from Agnes's presentation, taste lavender cookies and chocolate, and sip tea brewed from dried lavender. We asked for a quick assessment from the participants in the impromptu gastronomical presentation. A keksz is nagyon finom, a levendulás keksz, a sajtorta isteni, a csoki nagyon finom. Köszönöm szépen, nagyon finom. Örülök, hogy kint vagyok. Itt milyen volt a teja? Nagyon karakteres íze van. Erősen érződik benne a levendula. Ez nem volt ízesítve, és így is nagyon finom és édes. És a sütemények is nagyon finomak. Én csak csatlakozni tudok az előttem szólókhoz. Naturba ittam a teját, én úgy iszom az összes teját, nagyon jó volt. A kekszet kóstoltam meg, illetve még a étcsokoládét, azok is remek ízűek voltak. At the end of the day, when the guests had already left, the host showed how tiring and time-consuming it is to make all of the products from lavender, since it is not enough to just dry the flower. Én egy egyszerű műanyag vödröt használok, illetve ez egy régi szita, amivel dolgozom. Csak annyit csinálok, hogy ezt a kis csokrocskát elkezdem átöltölni. Közben forgatva, hogy mindenhonnan egyenletesen leszedje. Aztán persze van úgy, hogy nem sikerül, és akkor itt kész fejjel még segíteni. Óhatatlanul belekerül valamennyi a szárból is, és ilyenkor ebből azt csinálom, hogy egész egyszerűen egy másik hasonló edénybe, persze nyilván nem ennyit, hanem tömegével megfogom, és szépen átrostálom. Nem csinálom kétszer, hogy most ezt csak ennyiszer rostáltam át, mert ebből csak illatpárna lesz, vagy ezt meg többször átrostáltam, mert ezt mondjuk szőrbe teszem. Nem, ez mindegyik ugyanúgy van kezelve. The removal and sifting of the dried lavender flowers is specifically a job for autumn, when there is less to do in the fields. So we came back on a quiet September afternoon to watch how the plant is prepared for winter and to see one or two recipes.
Az ősz közelettével még mindig vannak munkák a levendulásban. Egyrészt a másodvirágzást, ami szeptember közepére tehető, ilyenkor szoktuk betakarítani, amit én praktikus okokból összeszoktam kötni az őszi metszéssel, ugyanis ha elmarad az őszi metszés, akkor a növényt sokkal jobban megterheli a téli időjárás, ugyanis ez egy örökzöldnek mondható cserje, tehát igazán soha nem szárad el, mindig maradnak rajta zöld részek. A hideg idő beköszöntével a folyadékok a gyökérzet felé húzódnak, hogy a gyökérzetet védjék a hideg téli időszakban. Leáll a keringése, lelassul a keringése, és ilyenkor egy hosszabb szárú növényben ugye nagyobb felületen kell föntartani a keringést, ez nagyobb megterhelést jelent a növény számára, ezért is fontos az őszi metszés. Now, let's head off towards the kitchen. In the summer, the guests really thought the lavender cookies tasted good. Now we will even show how they are made. You need 100 grams of butter, 150 grams of flour, 50 grams of powdered sugar, 1 package of vanilla-flavored sugar, the juice and zest of 1 lemon, 1 teaspoon of baking powder, and, most importantly, 3 tablespoons of lavender flowers. This must be kneaded together thoroughly. Azért, hogy utána később jobban formázható legyen, még csak vágódeszka se kell, hanem egy alufólián kinyújtjuk egy ilyen hosszúkás hengert formázunk belőle, ezt az alufóliába becsomagolom, és később, amikor visszadermedt a vaj, szépen fel fogom szeletelni. While the dough we have made firms up a bit in the refrigerator, we can take the bonbons we have made out of their molds. You need to pay attention to 2 important things with chocolate. The first is good quality basic ingredients, and the second is that you don't need any more than a few drops of lavender oil, because it has a very intense flavor. The dough has cooled in the meantime, and now we can shape it. Nem árt kicsit lisztezni a deszkát is, nem kell nagyon, csak úgy éppen. És ezeket a szeleteket mindjárt kilapítom. Ezek körülbelül ilyen fél centi vastagságú szeletek. Én szeretem, hogyha olyan szabálytalan az alakja, és lapítás után körülbelül olyan 2 mm vastagságú lesz, amikor is a kekszpecsételővel adunk még neki, de ez elhagyható, ez már csak design, egy kis mintát. Now there is only one thing left to do, arranging them on the tray, and they can go into the hot oven. Be careful, because they cook in just a minute. Az illata alapján olyan gyanú van, hogy készen van a kekszünk, amit ilyenkor, igen, azt mutatja is, hogy a széle már kezd barnulni, ilyenkor még puha a teteje, de ez ne tévesszem meg senkit, mert így ez még kivéve a saját hőjétől még sül. Ha akár egy fél perccel tovább bent maradna, akkor megégne az alja. The autumn sun is setting outside. The lavender bushes are getting ready for their long winter nap, so that in a few months they will again be covered in blossoms, and again we can gather these wonderful flowers in bunches.